A 28. percben, tehát ugye ez még az első játékrészben, pici ügyetlenkedés ott a zalaegerszegi védőktől, és aztán Szeidi veszi át a labdát, és szerzi meg a vezetést a Diósgyőrnek. Igen, hát erről beszéltünk, itt véleményem szerint Bulatovics nagyon komoly hibát követett el, ezt ki lehetett volna védekezni. De ez volt az a pillanat, amikor tulajdonképpen eldőlt a meccs. Aztán a 41. percben jön egy kontra, Luke kap egy remek labdát, és lő egy bomba volt. Ez nagyon szép, nagyon szép akció, gyors, pontos, és hát itt a végjáték is tökéletes. Szép a visszacsel, és hát utána jobb lábbal visszahúzza, Laszáknak esélye sincs. Vadát kell megdicsérni, neki remek labdát adott Lukének, ez pedig nagyon jól oldja meg az egyik, most már lehet ezt mondani, egyik diósgyőri kedvenc, mert lesz jó néhány, azt mondom ebben a szezonban, az egészen biztos. Aztán megint Luke, ez egy zseniális passz, lesről szó sem lehet, Szeidi pedig egy kicsit bolondozik Laszákkal, és aztán azért csak megoldja, és megszerzi a harmadik gólt a 45. percben. Igen, hát itt állva hagyták a zalaegerszegi csapatot, és hát ez itt a közönségnek is kell egy kis bemutató, de a lényeg az, hogy bement a végén. Még Varga próbált menteni, de már ez sem jött össze. Aztán a második félidőben, az 57. percbe lépvén jön az első gólszerzési lehetőség. Gallardo, Lippai érkezik, egy picit pöccen csak mellé, bár azért nem volt könnyű helyzetben Lippai. Nem, de itt nagyon szép, hogy Gallardo bejön, nagyon jó a passz, és valóban ott alá akart emelni egy picit Lippai, de ott volt a védő is, és így aztán nem lett gól. Azért a második félidő nyugodtabb körülmények között zajlott, a hazai csapat is óvatosabb lett, ráadásul itt még egy lehetőség megint egy oldalháló. Szóval az zalaegerszeg azért jobban odafigyelt a második félidőbe, mint az elsőbe, azért közelebb álltak az emberekhez, nehezebben lehetett labdát szerezni, úgyhogy így aztán kiegyenítettebb lett a mérkőzés. Minden látjuk. Hát nem sok kellett volna Lukének a második gólhoz. Aztán megint egy labdaszerzés a zalaegerszegi térfélen. Gallardo 1-2, hát és aztán jön Varga, aki megúszta, csak sárga lapot kapott. Igen, itt véleményem szerint 6-2-nek ki kell állítani a játékost. Itt egy gólhelyzetbe kerülő labdarúgót szándékosan hátulról, hát fölrúg. Ennél nem hiszem, hogy itt nem a sárga lap a főszereplő, hanem a piros. Itt viszont már jött a piros, hiszen Bulatovics kapja meg ezért a szabálytalanságért, vállal szemben a második sárgalapját, tehát végül is ugye tizenverre fejezte be a zalaegerszeg, és akkor jött a kegyelemdöfés. Nem, bocsánat, ez még majd csak egy lehetőség lesz. Dobos, aki ugyancsak csereként jött be, aztán Lippai, és ezt Laszák fogja, a lövésben már nem maradt erő. Igen, de ez is egy szépen végigjátszott akció volt, ez a lényeg. Aztán jön egy zalaegerszegi szöglet, nem sikerül felszabadítani, és végül is Varga be tudja passzolni a diósgyőri kapuban, de ez a szépítő zalaegerszegi találat a 85. percben. Igen, hát ez valóban ilyen szépségtapasz volt, hát itt azért össze-vissza háromszor próbálkoztak, háromszor mentettek, azt negyedikre végre sikerült betuszkolni a labdát, úgyhogy... De a második fél időben sem volt benne a meccsben, hogy az zalaegerszeg gólt rúg, aztán mégis. Hát igen, végül is diósgyőri szempontból ugye ez az egyetlen szépséghibája ennek a találkozónak, de azért, hogy jó legyen a vége, erről megint a zalaegerszegi védők gondoskodnak, Hadurakman fordul le, aztán Lippai, és most nem a rövid passzos játék következik, hanem a beívelős, jön Góhér, és egy pattanás után gyönyörűen lövi ki a hosszút. Igen, ez is egy szépen végigjátszott akció, középpályán egy labdaszerzés, ki a szélre, szélre jön a beadás. Hát itt mondjuk megint a zalaegerszegi védőkről nem érdemes beszélni, a befejezés meg tökéletes. Így bizony, megnézhetjük a kapu mögül is,